Az év vége sokak számára a lezárás és az újrakezdés időszaka. December végén mérlegeljük az elmúlt hónapok sikereit és kudarcait, és új terveket szövögetünk a jövőre nézve. Az újévi fogadalmak szinte minden kultúrában megjelennek, mégis sokan csalódottan tapasztalják, hogy a nagy elhatározások gyakran hamar elhalványulnak. De vajon miért érezzük, hogy január 1-je egy különleges nap a változásra? Miért bukik meg az újévi fogadalmak többsége néhány héten belül? Mai műsorunkban Podani Krisztina pszichológus válaszolja meg az újévi fogadalmak rejtelmeit. Tartsanak velünk, már is kezdünk! Köszöntünk a stúdióban, örülünk, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, és titeket, és örülök, hogy újra itt lehetek. Új év, új én, tartja a mondás. Nem ritka, hogy a személyes megújulás időpontjának a január 1-ét tűzzük ki. Miért van az, hogy úgy érezzük, ez a legjobb alkalom az életmódváltásra? Az új év az szimbolikusan egy tiszta lapot hoz a legtöbbünk számára, és ugye ilyenkor egy ilyen pszichológiai rezet történik, hogy akkor egy kicsit így átértékeljük azt, hogy mit is hagytunk ott a múlt évben, mi az, amit hoznánk magunkkal, mi az, amit mondjuk változtatnánk, és ugye a legtöbben ilyenkor fogunk bele egy nagyobb változtatásba. Ez az úgynevezett fresh start effect, ilyen új kezdet hatás, ez egy ilyen kutatás is valójában, ugye, hogy egy mérföldkőhöz tesszük a változásnak az időpontját. Tehát ez lehet az új év kezdete, ez lehet születésnap, vagy egy számunkra fontos dátum, és ilyenkor a legtöbben sokkal inkább tartják magukat egy új szokás, vagy egy új fogadalomnak a véghezviteléhez. Úgyhogy valójában ez hozza az új év. Ahogy említetted, általában nagyobb változásokat szeretnénk ilyenkor elérni. Mik szoktak a tipikus újévi fogadalmak lenni? Hát mindig ilyen nagyon-nagyon sokszor találkozom azzal, hogy egy életmódváltás, hogy mind testileg, mind lelkileg szeretnék egy kicsit újabb, jobb lenni, belekezdeni valami olyanba, amit korábban nem próbáltam ki. Hát ugye én pszichológusként azért így inkább a lélek útját követem, tehát nem így az életmódváltást. Ott nagyon sokszor van, hogy megpróbálnak valamilyen tulajdonságban változtatni az egyének, hogy türelmesebb szeretnék lenni, megfogadom, hogy a párkapcsolatomban ezt és ezt szeretném megújítani vagy változtatni. Úgyhogy ő legtöbbször valamilyen új kezdetét, ami nagyon-nagyon érdekes, hogy ritkán találkozom olyannal, hogy szeretnék elengedni valamit, amit nem szeretném, hogy a részem legyen már. Ugye, tehát így inkább valami új dolgot tűzünk ki, vagy tűznek ki a legtöbben célként, és nem azt, hogy valamit így maguk mögött hagyjanak. Teszem azt egy rossz szokásnak az elhagyását, vagy akár így a kapcsolatokban történő változást, hogy nem fogom azt folytatni, amit mondjuk az előző években csináltam, hanem valami újat hozok be, legtöbbször ugye ezek a tipikusak, vagy például toxikus, vagy olyan kapcsolatoknak az elengedését sem nagyon tűzzük ki, vagy tűzik ki az emberek célnak, amiben érzik, hogy nem boldogok. Tehát, hogy így a múltat azért azt óvatosan kezelik a legtöbben. Az újévi fogadalmakkal kapcsolatban sztereotípia, hogy általában nem sikerül őket betartani. Vannak ezzel kapcsolatban statisztikák, vagy észrevehető tendenciák? Igen, tehát ugye az elején nagyon-nagyon lelkes mindenki, hogy január 1-jel, mint hogyha valami, nem is tudom, mi történne, de hát sokan még várják is, hogy ugye 31-ével mindent hátrahagyok, és január 1-jel kezdődik, mindenki nagyon lelkes. Ugye ezt többen is szokták írni, és meg cikkekben is olvasható a konditermeknek a látogatottsága például, ugye, hogy az nagyon-nagyon tele van, és aztán így, ahogy haladnak a hetek, napok, hónapok, azért úgy fogynak a jelentkezők, meg a lelkesedés is úgy az emberekben, de amúgy igen, itt látható a tendencia, hogy nagyon nagy csökkenést mutat, és leginkább úgy január végéig még azért úgy kihatnak kihat azért a lelkesedés, de már úgy azért február-március azért már úgy óvatosban. Úgyhogy igen, tehát egy csökkenő tendencia mutatható ebben.
Milyen pszichológiai tényezők játszhatnak közre abban, hogy ezek a fogadalmak sikeresen be legyenek tartva? Hát nagyon-nagyon fontos, hogy milyennek a célkitűzése. Tehát nem mindegy a célkitűzésnek a minősége. Legtöbbször itt amit én javasolni szoktam, így a pszichológia területén a SMART elvnek az alkalmazása, így a céloknak a meghatározásában. Fontos, hogy legyen specifikus, az, hogy tényleg ott meglegyen, hogy feketén-fehéren ezt szeretném elérni, teszem azt mondjuk, szeretnék hetente 3-szor sportolni valamit, tehát meglegyen konkrétan maga a cél, legyen mérhető, tehát hogy tudjam azt, hogy mondjuk 5 kg-ot szeretnék lefogyni most, hogyha konkrét példával szeretnék élni, ezt lehet ugye nyomon követni, mérni. Legyen alakítható, tehát hogy elérhető, úgy legyen megfogalmazva, hogy az ne egy irreális célkitűzés legyen. Itt teszem azt, példát mondva, hogy nem egyből, ha már maradunk itt a kilogrammoknál, hogy nem egyből 10 kilogrammot, hanem fokozatosan, mondjuk először csak 2 kilogrammot szeretnék lefogyni. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy mérhető legyen, alakítható, az, hogy releváns legyen, hogy az én saját elhatározásom legyen, hogy azt a fogadalmat, célt szeretném elérni, és nem külső behatás miatt, tehát nem másoknak szeressek meg, vagy szeretnék megfelelni, hanem saját magam miatt szeretném azt a célt elérni. És ami még nagyon fontos, hogy terminált legyen, tehát időben megközelíthető, tehát mondjuk márciusra szeretném elérni azt az adott célt, amit kitűztem. Tehát nagyon-nagyon fontos így pszichológiai szempontból a célkitűzésnek a minősége. Elengedhetetlen a motiváció, hogy a motiváció belső motiváció legyen, és ne külső. Értem itt azt, hogy azt én szeressem azt a valódi célt elérni, én szeressek türelmesebb lenni, vagy én szeressem elérni azt, hogy valamilyen ilyen pozitív tulajdonságot töltsek magamra, és ne azért, mert mondjuk a külvilág ezt megköveteli tőlem, hogy mondjuk a munkahelyem ad egy olyan nyomást, vagy a párom szeretné, hogy türelmesebb legyek, mert akkor megint csak ugye így a cél, vagy az elérés az azért messzebb, vagy hamarabb elfogy, hogyha most így jól fejezem be a mondatot. Tehát így nagyon fontos a belső motiváltság. Ami még elengedhetetlen így a célok elérésére, így a fogadalmak megtartásához az, hogy elfogadni, hogy valamilyen szokást fogunk most itt bevezetni. Legtöbben ugye szokásokat fogadnak meg, és hogy azért legyünk türelmesek ahhoz, hogy ne egyből a nagyon nagy jövőbeli eredményt várjuk, hanem hogy lépésről lépésre tudjuk ezeket így elérni apránként, és akkor sokkal motiváltabbak tudunk mi is lenni. Itt beletartozik azért az önkontroll is, hogyha ott van a hibázás, vagy egy pici motiválatlanság, akkor ott azért tudjuk, hogy az miről szól, és vissza tudjuk magunkat terelni. Úgyhogy nagyon-nagyon sok minden azért szerepet játszik. Ez egy ilyen tipikus, ilyen viselkedésbeli megfigyelés és változás azért egy fogadalom. Tudunk-e a fogadalmak betartásához segítséget kérni? Esetleg a szakemberek hogyan tudnak segíteni nekünk ebben? Persze, tud mindenki segítséget kérni, nyilván függ maga a terület, hogy mit szeretnénk. Én most itt mondtam pár kilogrammos példát az előbb, de nyilván, hogyha valaki életmódbeli változást szeretne, akkor edzőhöz, dietetikushoz megy. Nyilván, amit említettem, lelki változás, vagy valamit önmagunkkal kapcsolatban, önismerettel kapcsolatban, akkor viszont a pszichológiai segítség egy nagy lépés tud lenni. Sokszor ez is egy fogadalom, hogy eljárok pszichológushoz január 1-től, de tény, hogy azért egy támogató közegben megtarthatóbb a hosszú távú változás és a fogadalmaknak a betartása. Itt azért, ha elkezdünk valamit, azért előfordulhat, hogy ugye csökken a lelkesedésünk, vagy esetleg olyan akadályba ütközünk, ami egy nem várt akadály. Akár jön valami olyan felismerés a
a régi mintákból, a családi hagyományok kapcsán, amit jó, hogyha objektíven egy szakember azért ott van, lát és segít terelni az úton. Tehát elengedhetetlen azért a támogatás, a visszacsatolás, az, hogy akár itt a célokra is visszavezetve, hogy az a cél az személyre szabott legyen, és sajátja legyen az egyénnek. Tehát ne az legyen, hogy valahol olvastam, vagy hallottam, hogy ez egy felkapott fogadalom, és akkor most azért vagyok itt, hogy én is azt szeretném, amit az XY, hanem az inkább egy személyre szabott, hogy megkeressük azt közösen akár, hogy mégis ez hol érintette, hol fogta meg őt, és hogy tudjuk minél jobban személyre szabni, minél jobban az egyénre ruházni az adott fogadalmat, és lehet, hogy hasonló lesz, mint amit az XY mondott, csak éppen ezt most már sokkal inkább magáénak érzi, és tudja, hogy min kell dolgoznia. Tehát ez emiatt elengedhetetlen az, hogy egy objektív rálátást kapjon egy külső szakember segítségével. Talán éppen a negatív asszociációk miatt sokan nem is szoktak újévi fogadalmakat tenni, felmerül tehát a kérdés, hogy érdemes-e egyáltalán ilyesmit csinálni? Hát igen, ez egy jó kérdés. Hallottam már több helyről is azt, hogy nem is szeretik azt, hogy december 1-jel vége, január 1-jel kezdődik, hanem a folytonosságban hisznek, és hogy minden történjen úgy, és hogy úgy minden rendben. Ez is egy nagyon-nagyon jó szemlélet. Valakinek viszont ez egy ilyen megújulást, vagy egy olyan reménytámpontot ad, hogy tényleg az, hogy meghatározott időben ő elkezd valamit. Hogy érdemes vagy nem, ezt mindenki maga döntse el, én azt mondom, de jó az, hogyha van egy ilyen remény, hogy akkor igen, most itt valamit szeretnék megfogadni és véghez vinni. Lehet többféleképpen azért ezt így sikerre vinni, és segíteni abban, hogy ez véghez vihető legyen. Említetted, hogy kevesebben tesznek olyan fogadalmat, ami elengedéssel kapcsolatos. Mennyiben segíthet az önreflexió, valamint a korábbi évek tanulságainak levonása abban, hogy jobb újévi fogadalmakat tegyünk? Hát az önreflexió az elengedhetetlen, azt kell, hogy mondjam. Az, hogyha tudjuk, hogy mikre vagyunk képesek, vagy az, hogy tudjuk, hogy a múltban mondjuk mit hibáztam, milyen kudarcot vallottunk, az nagy mértékben segít abban, hogy egy olyan fogadalmat tudjak tenni, vagy úgy tudjam újraírni a vágyaimat, vagy az elérni kívánt célt, hogy az valóban olyan legyen, amire szükségem van. Tehát én azt mondom mindig, hogy nem baj, hogyha egy kudarcba ütközünk, vagy egy nehézségbe ütközünk, mert az mindig fejlődéshez visz minket. Abban a pillanatban nem jó, meg nagyon-nagyon nehéz, de vannak ugye az úgynevezett normatív krízisek, amik azért vannak, hogy előre tudjunk haladni és fejlődni tudjunk. Tehát az önreflexió ebből a szempontból rendkívül fontos, hogy ezt tudjuk, ismerjük magunkban. Ez segít abban, hogy a stresszt jobban tudjuk kezelni, több megküzdési móddal tudjunk rendelkezni. Hogyha tudom, hogy egyszer már ebben kudarcot vallottam, akkor tudom, hogy tudom, vagyis megpróbálom egyáltalán megkerülni azt, és mondjuk máshogy megközelíteni egy bizonyos dolgot. Tehát, hogy azért nagyon-nagyon fontos, hogy ezt ismerjük. Sokkal nagyobb önismeretre lehet szert tenni, és sokkal inkább megvalósítani a céljainkat, hogyha megvan az önreflexiónk. Nagyon sok mindent felsoroltál ahhoz, hogy hogyan tudjuk betartani az újévi fogadalmainkat. Az önbizalmunk, valamint önértékelésünk milyen szerepet játszik ebben? Hát az önbizalom, meg az önértékelés is most így, ha összevetjük, akkor mind a kettő elengedhetetlen a fogadalmak tételénél. Az önbizalom ugye az a magunkba vetett hit, tehát akinek magas az önbizalom szintje, az el is hiszi, hogy amit ő kitűz célnak, azt el is fogja érni. Ez pedig ugye inkább azon az úton tart minket, hogy végigvigyük, amit szeretnénk elérni. Úgyhogy ez minden további nélkül egy elengedhetetlen tényező. És az önértékelés is, mert hogyha én pozitívan értékelem magamat, akkor tudom, hogy nem fog semmi eltántorítani engem, hogy azon az úton maradjak, és tudom azt, hogy ha ne adj Isten hibázok, akkor vissza tudok ugye kerülni, mert hiszek magamban, mert pozitívan gondolok magamra, az minden további nélkül csak segíthet abban, hogy
hogy megtarthassuk a fogadalmainkat. Az alacsony önértékelés és alacsony önbizalom az viszont nagyon-nagyon hátra tudja szorítani a sikeres újrakezdés, vagy fogadalomtételt, meg célkitűzést, akármiről is itt beszélünk itt most, azt minden további nélkül fejleszteni kell akkor, akár szakember segítségével, de lehet fejleszteni. És a nézőknek, akik nem tartották be eddig a fogadalmaikat, vagy nem is tettek fogadalmakat, érdemes-e megvárniuk akár a következő január 1-ét, vagy bármilyen más kitűzött időpontot arra, hogy újabb fogadalmakat tegyenek, és megpróbáljanak életmódot váltani? Én azt vallom, és nem csak én vallom, hanem azért így sokan leírták, hogy bármikor el lehet kezdeni a változást. Tehát nem szükséges január 1-jel, hanem akár már mostantól is, vagy holnaptól. De hogyha szeretnénk valamiben változni, akkor nem kell megvárni sem a hétfőt, sem a január 1-ét, de meg lehet próbálni. De bármikor lehet változtatni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál és válaszoltál a kérdéseinkre. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. A nézőknek pedig köszönöm a figyelmet, nézzék továbbra is az Egyetem TV műsorait, viszontlátásra!